mester a zene világában, akivel ne foglalkoztam volna behatóan. Akár több ízben is. A te jövendőbeli asszonyodra vetett szemed, érted? És azt reméljük, hogy evünk van itt. Ez alaposztály sem lesz haszon nélküli. Ez a pompás nász ajándék. Ezzel tartozol rendkívüli tehetségednek, csak eszeden és viselkedéseden múlik, hogy közönséges zenészként akarsz-e meghalni majd, akit mindenki elfelejt, vagy híres mesterként. Lelkünk, meg föld, meg víz, meg víz, Európa, Ázsia, Amerika! Jezsuiták ágostorja, kapucinusok, bencések, minoriták, ferencesek, domonkosok, kartolóciak, ésinti, keresztes urak, reguláris és irreguláris kanonokon, és ti összes pernahajrek, csirkefogók, farokcsóválók, bolyonok, szavarak, ökrök, bivajok, tahók, hülyék és bablaszok! Ezek talán kételkedhetnek bennem, de te, Múzsám, sohasem! És amíg mindig úgy szeretnék én téged, akkor sohasem szívünk meg egymást szeretni! Egy bohó kedély, seregély. Legszebb madár korára tudta az árgot, a halál mély könyörtelen. De én még akarok. Valami sünniget, türelmetlenül kér, és követeli a munkát. S én folytatom, mert a komponálás kevésbé fáraszt, mint a pihenés. Egyébként nincs mitől remegnem. Érzem abból is, amit átélek. Az élet szép! De senki nem mérheti fel napjainak számát. Talán nekem. Még van idő.